Sziasztok! Ez egy rendhagyó sörfőzős videó lesz, tulajdonképpen egy országos rekord kísérlet, ugyanis itt vagyunk a Kékestetőtől pár száz méterre, és körülbelül 30 méterrel lejjebb a Locus Map térkép szerint 980 méteres tengerszint feletti magasságon vagyunk, és itt fogok a Bruzillában egy sört főzni. Ennél magasabban nincs Magyarországon település, sőt itt sincs, tehát feltételezem, hogy ilyen tengerszint feletti magasságon Magyarországon még senki nem főzött sört. És ráadásul ezt úgy fogom megcsinálni, hogy mivel, ahogy látjátok, a lakókocsival vagyunk, nincsen vezetékes áramunk, hanem a lakókocsiba beépített 314 amperórás 12 voltos Wattcycle akkuban lévő energiát felhasználva fogjuk működtetni a Bruzillát, tehát valójában egy akkuteszt is ez egyben. Megnézzük, hogy ilyen mostoha körülmények között 8-10 fok van egy ilyen nagy terheléssel, hiszen azért a Bruzilla 2500 wattos fűtőszálával fog forralni, meg hőn tartani, meg minden. Ilyen körülmények között is hogy bírja az akku. Úgyhogy ha kíváncsiak vagytok a rekordkísérletre, akkor tartsatok velem ma is. Azt már egy korábbi videóban láthattátok, ahogy a lakókocsiba az ágy alá beszereltem a nagy Wattcycle akut. Onnan jön két 50 négyzetmilliméteres kábel ide ehhez a 2500 wattos vevoros inverterhez, ez fogja egy ilyen sárga hosszabbítón keresztül megtáplálni a Bruzillát. Ráadásul a nagy akku nincs is teljesen tele, ugyanis ez már az utazásunknak a harmadik napja, és hát gyakorlatilag nem sütött a nap szinte semennyit az elmúlt 3 napban, ugyan van a lakókocsi tetején egy nagy 375 wattos napelemtábla, de hát az szinte semmit nem termelt vissza, viszont hát áramot fogyasztottunk, ugyanis a lakókocsi teljes minden elektromos rendszere erről a nagy akkuról megy, az összes világítás, a vízszivattyúk, sőt még éjszakára ilyen 230 voltos fűtőpaplanokat használunk, amik ugyancsak ilyen 30 és 70 watt közötti fogyasztást tudnak 3 fokozatban állíthatóan, de ilyenkor az nagyon jól meg tudja oldani a fűtést, a gázkonvektort nem használjuk, mert nagyon sok gázt fogyaszt, hanem lefekvés után az a paplan alá, az elektromos fűtő paplant magunkra tesszük, bekapcsoljuk, elég az egyes fokozaton, hogy egy ilyen 30 watt óránként az szinte semmi, és bőven annyit melegít, hogy az ember nem fázik a paplan alatt, még olyankor sem, amikor 0 fok van kint éjszaka. Na a lényeg, hogy volt azért áramfogyasztásunk, de ennek ellenére ugye le tudjuk ellenőrizni, hogy az akku hogy áll, hiszen ez egy bluetoothos smart akku, ez a nagy 314 amperórás Wattcycle, így a saját applikációját megnyitva láthatjuk, hogy még 92%-on állunk, úgyhogy remélhetőleg ez elég lesz a Bruzillának ahhoz, hogy elkészítsük a sörünket. A sör egy német típusú búzasör, egy Hefeweizen lesz, 10 literes kész sörmennyiséggel, és hát itt a Keglandos Rapt portálon már előre elkészítettem hozzá a programot, lesz egy 58 fokos 5 perces fázis, majd utána 70 fokon egy 50 perces fázis, ez lesz igazából a cefrézés, és a végén egy 5 perces 78 fokos fázis, majd pedig fél óra forralás a komlóval. Már rá is töltöttem a Bruzillára ezt a programot, így innentől kezdve már offline itt a saját kijelzőjén is be lehet hívni, és el lehet indítani. Nem kell hozzá az otthoni wifi kapcsolat, tehát bárhol használható, hogyha már előre elkészített receptet korábban rátöltötted. Amíg a Bruzillában melegszik a víz, addig megmutatom az alapanyagot. Ez egy Hopline-ról származó kész csomag, 10 liter Bajor búzasörhöz való alapanyag. Otthon már leroppantottam, 1,2 kg búzamaláta és 1 kg árpamaláta van benne.
meg a csomag szerint 50 g rizshéj, az itt látható itt a tetején valamennyire, de összekevertem már az egészet, de én még egy 50-et raktam hozzá, hogy nehogy a gépbe túlzottan betömörödjön. Itt a menübe belépve ki kell választani, hogy profilok, és akkor a profilok közül pedig a Hefeweizent, nyomni egy Entert, most, hogy elértük az 58 fokot, most kell beletennünk a malátát. Egy kicsit megkeverjük, hogy biztos ne maradjanak benne ilyen száraz gócpontok. Lehet rá a tető. Ugye bele a szivattyúcső. Szivattyú on. És akkor mehet tovább a következő lépésre. Na és itt most már melegítünk fel a másik fázisra, a 70 fokra, és itt látszik, hogy közben az akkuból itt van 2600-2100 watt, ugye így folyamatosan kicsit ingadozik a fogyasztás, ugye ahogy a fűtőszál a Bruzillába dolgozik, még mindig 90%-on vagyunk, úgyhogy eddig jól állunk. Na, még egy negyed óra van vissza a 70 fokos cefrézésből. Egy picit kisütött a nap, úgyhogy egy ilyen 100-150 watt közöttivel töltődik közben az akku, de hát azért ugye a Bruzilla megfogyasztja, úgyhogy most már 79%-nál tartunk, 78. A forralás viszi majd el a legtöbb áramot, de szerintem jók leszünk. Na és most, hogy kisütött a nap, gyorsan kiraktam az Ampace Power Station-t is szépen ide töltődni. Nézd meg, kiraktam a 200 wattos összehajtható napelemet, és 161 watttal tölti is. Faszán. Ezt arra használjuk, a Power Station-t, hogy az autó csomagtartójában bent van a kompresszoros hűtőláda, és erről megy, amikor egy helyben állunk az autóval napokig. A 78 fokos fázisnak a vége, kiemeltem fél magasságig ugye a belső edényt, hogy mehessen a szűrés, és aztán közben már melegszik a gázon bent a lakókocsiban a máslóvíz, az 5 liter. Ugye ezzel a máslóvízzel még kimossuk a gabonából a maradék cukorrá alakult keményítőt. 10 liter volt a cefrézővíz, és még 5 liter a máslóvíz, és így lesz a végére a forralás után egy olyan 11 liter körüli sörlénk, ha minden jól megy. Elindítottuk a forralást, de most még csak megy fölfelé a 100 fok felé a hőmérséklet, 90%-os fűtőteljesítménnyel, ami azt jelenti, látod, hogy itt is 2160 watt, 167 amper az, ami jön ki az akkuból, de hát simán bírja, és még mindig 72%-nál vagyunk. De hát persze utána, mikor elértük a 100 fokot, utána még egy 30 percnyi forralás is vissza van, úgyhogy még lesz bőven fogyasztás az akkuból. Elkezdett forni,
úgyhogy beletesszük a komlót. Most nem a nagy Hop Spidert hoztam, hanem csak egy ilyen kicsit, mert egyrészt ebbe kevés komló kell, másrészt meg, hogy kevés cuccot kelljen hozni, és akkor 20 g komló megy bele. Ez egy 30 g-os csomag, most úgy nagyjából, mivel ilyen nomád körülmények között vagyunk, nagyjából elég lesz kimérni, 2/3, ahogy kb. És akkor, hogy ne ússzon fel, ide egy követ raktam bele az aljába, nem tudom, hogy mennyire látszik, és akkor így egy ilyen kampóval ide így belelógatom, és ennyi. Így most még 30 perc, ugye fedő nélkül, a forralás mindig, és hát közben egyébként, mire elértük a 100 fokot, eléggé lecsökkent az akku töltöttség, olyan 50% körül járunk, de szerintem jó lesz. Az mondjuk egy nehezítő tényező, hogy körülbelül 10 fok van, és hát ugye, ahogy láttad, a Bruzilla így pucéran van, nincsen rajta ilyen hőszigetelő kabát, létezik egyébként hozzá ilyen neoprén hőszigetelő, amivel ugye hát kevésbé megy ki az oldalán keresztül a hő, és akkor így kevesebb energia kell a felmelegítéshez, meg a hőntartáshoz is. Nekem sajnos ilyenem még nincs, de lehet, hogy a jövőben beszerzek, bár hozzáteszem, hogy egyébként ilyen kültéri kékestetőn főzést többet nem biztos, hogy akarok csinálni, de igazság szerint, ahol én sört szoktam főzni, ott sincsen fűtés, úgyhogy valójában jól fog jönni, mert jelentősen kevesebb energia kell úgy, és ilyenkor meg főleg, hogyha akkorról megy, akkor nem mindegy. A forralás vége, most kiveszem a komlót, ezt lecsöpögtetjük, és akkor utána jön az, ami még nem volt. Méghozzá az, hogy megmutatom, hogy hogyan fogjuk ezt hazavinni, mert hogy ugye itt kint a természetben hűtésre nincs lehetőségünk, vagy hát legalábbis azzal már nem akartam nehezíteni a saját dolgomat. Elindítottam a szivattyút, és szépen így lehűtjük olyan 80 fok körülire a sörlét. Ilyen hidegben mondtam, körülbelül 10 fok van, ez néhány perc alatt meg fog történni. És akkor egy ilyen szeptikus zsákba fogom beletenni. Ez olyan, mint amilyen a borboxokban is van, és ez egy 20 literes zsák, és akkor szépen ezzel a szivattyúval bele fogom nyomatni a sörlét, olyan 12 liter körül lett, szépen ebbe a kartondobozba beletesszük, lezárom, és mivel 80 fokon lesz lezárva, ezért ugye tulajdonképpen ez egy pasztőrözött anyag, tehát nem fog befertőződni, hanem szépen kibírja azt a 3-4 napot, amíg haza nem érünk, és akkor utána ebből a zsákból szépen majd bele teszem a Fermzillába, és otthon majd leerjesztjük. Úgyhogy most itt az volt a lényeg, hogy a főzést magát meg tudjuk-e csinálni az akkumulátorról, itt az ország legmagasabb helyén. Ezek a zsákok olyan 80 fokig hőállóak, ahol vettem egy borász szakboltban, ott az volt a leírásában, hogy 80 fokig használható, úgyhogy ezt a 80 fokos sörlét belenyomjuk, leállítom a szivattyút, ezt átfordítjuk, ezt a csövet, méghozzá úgy, hogy a végét eledugjuk a zsákba. Aha. Figyeld meg, hogy jön vele. És így viszonylag kevés oxigén bevitellel bele lehet tenni. Most így a lehető legtöbb levegőt innen kinyomom fölüle, az ugye nekünk nem kell, lehető legkevesebb levegő maradjon benne, és akkor belenyomom a kupakot.
a helyére. Na. Na hát végül is a mai napra ennyit terveztem. A Magyarország legmagasabb pontján főzött sör rekord kísérlet, most már nem csak kísérlet, hanem sikerült is, és az is bebizonyosodott, hogy tulajdonképpen ilyen off-grid, tehát hálózati áram nélküli körülmények között is lehet sört főzni a Bruzillával, hogyha van egy megfelelően nagyméretű lítium-vas-foszfát akkumulátorod, amilyen ez a Wattcycle 12 voltos 314 amperórás. A linkjét beteszem a videó leírásába. 92%-ról indultunk, és most 25%-ot mutat még az applikáció. Ez ennél az akkunál azt jelenti, hogy nagyjából 3 kW-nyi energiát fogyasztottunk el ehhez a 10 literes mennyiségű sörhöz. A Bruzilla ilyen körülmények között is jól teljesít, és az akku is. Ez a 25% nekünk a mai napra még elég lesz, aztán remélem, hogy holnap meg végre rendesen kisüt a nap, és akkor utána vissza tudjuk tölteni, legalább bele valamennyit, hogy minden napra legyen elég áramunk. Itt meg még vár rám a mosogatás, a Bruzillát meg minden eszközt elmosok először tiszta vízzel, aztán a Bruzillát járatom egy kicsit a Stellar Clean-nel, ami egy ilyen aktív oxigénes, oxi alapú tisztítószer, és aztán meg találkozunk majd otthon. You hated, filthy back you waited. I'm a pain addicted, fell intoxicated. I'm a fire starter, twisted fire starter. Na, sziasztok! Hát körülbelül 2 hét telt el, egy hetet csak állt a dobozban, az zacskóban a sör, és akkor utána tudtam vele foglalkozni. Egy hetet volt az erjesztőben, a Hopline-os hozzávaló élesztővel, amit a csomagban adtak hozzá. Egyébként a Hopline linkjét berakom a leírásba. Ott akár ti is megrendelhetitek ezt a csomagot is, akár. Úgy döntöttem, hogy ilyen literes PET palackokba fogom most ezt rakni, 12-t készítettem elő, szerintem abba bele fog férni. Természetesen mindegyiket fertőtlenítettem Stellar Sun ilyen foszforsavas fertőtlenítőszerrel, meg az leeresztő csövet is, és mindegyikben, nem tudom mennyire látszik, mindegyikben van 10 ml cukoroldat, amiben 7 g cukor van, tehát literenként 7, fél literenként 3,5 g cukor került bele, és most egyszerűen itt a felső csatlakozóra tettem egy ilyet, vagy a felső menetes részre tettem egy ilyen csatlakozót, rakok rá egy ilyen csövet, és ezen a csövön szépen beleengedem a palackokba a sört. Én még hozzá úgy fogom elzárni, mert nekem most erre való csapom nincsen, hogy így összehajlítom addig a csövet, és akkor addig nem fog jönni belőle. Úgyhogy ez jön most. Hát most az első, az nem tudom mennyire látod, az ilyen trutymós, eléggé élesztős. Ja, egyébként kint volt itt egész éjszaka a 4 fokba, úgyhogy lehűlt, hát ez volt most a Cold Crash.
Nos, ennyi lett, 11,5 liter Magyarország legmagasabban főzött söre, egy Hefeweizen. Most kell még neki legalább 2 hét, hogy szénsavasodjon, aztán meg majd jól megiszom. Remélem, hogy hasznos és érdekes volt ez a videó a számotokra. Hogyha igen, akkor szokás szerint kérek egy lájkot, iratkozz fel, ha még nem vagy, és találkozunk legközelebb, mert igazi sörfőzős videókkal folytatódik tovább a sorozat, rengeteg ötletem van még, úgyhogy tartsatok velem legközelebb is. Sziasztok! Twisted fire starter.